Reading from Srimad Bhagavatam, 6th Canto, Chapter 2, text number 13. Srimad Bhagavatam 3. énekéből olvasunk, a második fejezet 13. versből. Ajamil delivered by the Vishnu Dutas. A fejezet címe a Vishnu Duták megmentik Ajamilnek. Atainam Mapanayata Kritaseshagra Niskritam Yad Aso Bhagavan Nama Mriyamanaha Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit Atainam Mapanayata Krita Sheshaga Niskritam Yadaso Bhagavan Nama Mriyamana Samagrahit
Ata, Ata, ezért, ezért, énem, őt agyamilát, má, ne, apagajata, próbáljátok elvinni, krita, már elvégezte, a sésa, korlátlan, aganiskrita, vezeklést a bűnös tetteiért, jat, mert, a szó, ő, Bhagavatnáma, az Istenség legfelsőbb személyisége szent neve. Mriyamánaha, amikor haldoklott. Samagrahit, tökéletesen kimondta. Isteni kegyelmes Prabhupád fordítása. Ez az Ajamila halál pillanatában kétségbe esetten az Úr, azaz Náráján Szent nevét kiáltotta nagyon hangosan, és ez a tette magában megszabadította őt bűnös életének visszahatásaitól. Ezért Ója Marács szolgái, ne próbáljátok őt uratok elé vinni, hogy ott a pokoli körülmények között kelljen bűnhődni. Srila Prabhupád magyarázata. A Visnudúták, a Jamadúták felettesei utasítást adtak a Jamadútáknak, akik nem tudták, hogy Ajamila a múltban elkövetett bűneiért már nem érdemelt többé szenvedést a pokoli lélek. Bár azért énekelte a Náráján Szent nevet, mert a fiát hívta, a Szent név olyan transzcendentális hatalommal bír, hogy Ajamila automatikusan felszabadult, mert halála pillanatában ezt énekelte. Anta Náráján Smriti. Krisna Bhagavad Gítában 7.28 megerősíti. Jésam Tvantagatam Pápam, Janánam, Punyakarmanam, Tédvanva Muha Nirmuktá, Vajanté Mám Dridabratá. Akik jámorán cselekedtek ebben és előző életeikben, akiknek bűnös tettei teljesen kipusztultak, azok megszabadulnak az illúzió ellentét párjától, és nagy elszántsággal szolgálnak engem. Ha valaki nem tisztult meg minden bűnös visszahatástól, nem emelkedett fel az odaadó szolgálat szintjére. A Bhagavad Gítában egy másik helyen ezt olvashatjuk, 8.5. Anta káli csamáméva, szmaranuttvá kalévaram, jat prajáti szamadvában, játinás, attyira samsajavam. Ha valaki a halála pillanatában Krisnára, Nárájánára gondol, kétségtelenül alkalmassá válik arra, hogy azonnal hazatérjen vissza Istenhez. Atainam mápanayata kritasi saga niskritam yadaso bhagavan nama mriyamana samagrahit. Ez az Ajamila halála pillanatában kétségbe esetten az Úr, azaz Náráján Szent nevét kiáltotta nagyon hangosan, és ez a tette magában megszabadította őt bűnös életének visszahatásaitól. Ezért Ója Marács szolgái, ne próbáljátok őt uratok elé vinni, hogy ott pokoli körülmények között kelljen bűnhődni. Om Ajnanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshurumilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Sri Chaitanya Vistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Prabhu Bhagavanayam Dati Swapanamikam Tadadanas Hridam Yache Puna Puna Srimad Rupa Padam Bhujudlisyam Janma Janmani Jaya Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhar Shivasari Gaura Bhaktavinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. I was born in the darkest of ignorance and my eyes closed shut. But my spiritual masters opened my eyes towards light of transcendental knowledge. The prayer from my humble obeisances is lotus feet. Legsötétebb tudatlanságba születtem, de lelki tanítómesterem tudás fákjálangjával felnyitotta a szememet, ezért tiszteletteljes hódulatomat ajánlom az ő lótuszlábának. So here the Vishnuduta is taking the superior position
explained to the Yamadutas that by his chanting the holy name, he's now freed from any type of sinful reaction, so you cannot take it. Itt a Visnuduták átveszik az irányítást, egy ilyen vezető helyzetbe kerekednek a Yamaduták fölött, és elmondják nekik, hogy pont azért, mert a Jamila énekelte a szent nevet, akkor semmilyen bűnös visszahatás nem érdemel. Ma apanayata. You cannot take him. Ma apanayata azt jelenti, hogy nem vétitek előtt. So here Prabhupada explains that the holy name is so powerful that even though he was chanting, indicating his son, still he got the desired results. Srila Prabhupada azt is elmondja, hogy a Szent Névnek olyan ereje van, hogy annak ellenére, hogy Szent Név kimondásokor csak a fiát hívta, mégis felszabadított őt. Holy name is just like fire. A Szent Név olyan, mint a tűz. Now a small child, he may not understand that fire burns. It's not that the fire thinks, oh, if he puts his hand out, not burning. He gets burned. A tűz az olyan, hogyha egy kisgyerek beleteszi a kezét, azt gondolva, hogy nem fog megégetni, akkor attól még meg fogja égetni. Whether he understands or not, if he puts his hand in the fire, then he gets burnt. Függetlenül attól, hogy a gyerek érti vagy sem, de hogyha beleteszi a kezét a tűzbe, akkor meg fogja őt égetni. Similarly, the holy name is so powerful that even without understanding, still one gets purified. Ugyanilyen módon a Szent Névnek olyan hatalma van, hogy függetlenül attól, hogy valaki érti ezt vagy sem, hogyha valaki énekli, akkor meg fog tisztulni általában. Just like we gave the example the other day of this poor businessman. Mint például a múltkor az előző leckén valamelyik nap, akkor beszéltünk erről az üzletemberről. He was complaining, every day you guys are here chanting Hare Krishna, Hare Krishna. Aki minden napot akkor csak panaszkodott, hogy egész nap itt éneklitek ezt a Hare Krishna, Hare Krishna. And I go home and I pass by here and hear you. És hazamegyek, és mindenhol ezt hallom. And I go home at night when I try to go to sleep, then all I hear is Hare Krishna, Hare Krishna. Hallom, hogy ezt éneklitek, és amikor hazamegyek otthon, és próbálok aludni, akkor is csak ez jár a fejem, hogy Hare Krishna, Hare Krishna. So this is the extreme mercy of Srimad Mahaprabhu. És Srimad Mahaprabhunak a hihetetlen határtalan kegye. That he has given this Sankirtan movement, even people don't want spiritual life, still they're getting spiritual life. Adta ezt a Sankirtan mozgalmat, és még olyan emberek is, akik nem akarják elfogadni a lelki életet, mégis megkapják ezt. By chance, Ajamil did some pious activity, fed some sadhus, they told him you name your new son Narayan. Véletlenségből Ajamila Jábor tettet követett el, mert ott voltak nála a szádok, és akkor mondta nekik, hogy nevezzétek el a fiamat. So by their mercy, he was always calling Narayan. És ezért az ő kegyükből mindig Narayant hívta. Narayan, Idaraye, come here. Narayan, gyere ide! Oh Narayan, what's the matter? Ó Narayan, mi a baj? Oh Narayan, please go to sleep. Ó Narayan, kérlek, aludjál! Oh Narayan, please don't do that. Ó Narayan, kérlek, ezt ne csináld! He was constantly calling Narayan, Narayan, Narayan. Folyamatosan Narayan, Narayan, Narayant hívta. Even though it was meant to indicate his son, still the name is absolute. Annak ellenére, hogy ő a fiát szólította így, a névnek még mindig abszolút ereje volt. Still the effect was there. A hatás még mindig ott volt. And here it is said that at the time of death he was calling helplessly, very loudly, Narayan, Narayan. És itt az a leírás van, hogy halála pillanatában nagyon kétségbe esetten és nagyon hangosan szólította Narayant. Samagrahit, he was chanting very helplessly. Samagrahit, az azt jelenti, hogy nagyon kétségbe esetten énekelt. So our purification is according to the intensity with which we chant. A tisztulásunk az olyan mértékben történik, amilyen intenzitással, amilyen erővel énekeljük a Szentet. This first canto says the holy name of the Lord is so powerful, even if he's chanted inattentively, he still helps the chanter become free from the hurdle of birth and death. Az elsőnek azt mondja, hogy a Szent Név olyan hatásos, hogy ha valaki még figyelmetlenül is énekli, akkor is megszabadul a születésnek és a halálnak a körforgásától. So this helps. Szóval segít. So inattentive chanting is not so good as attentive chanting. A figyelmetlen éneklés ez nem olyan kedvező, mint a figyelmes éneklés. So we should very carefully chant because we have very short life. Nekünk nagyon figyelmesen kell énekelni, mert nagyon rövid az életünk. We don't know when we're going to be called.
Nem tudjuk, hogy mikor jön az elhívás, mikor szólítanak minket. It's like every month it seems like some God brother, God sister is gone. Minden hónapban majdnem egyik Isten testvérem, vagy Isten nővérem akkor eltávozik. Last month the oldest, as far as age concerned, disciple of Srila Prabhupada, Bandhu in San Diego, she was 99 years old, she left this world. Bandhu 99 éves volt, ő volt életkor szempontjából Prabhupádnak a legidősebb tanítványa, és ő elhagyta a testét. Hardly anybody lives up to 99 anymore. Manapság nagyon kevesen élik meg a 99 éves. Those written in Shastra that in Kali Yuga we have 100 years. A Shastra azt írja, hogy Kali Jugában 100 évünk van. But we see at 45 we have our first heart attack. De látjuk, hogy 45 éves korunkban lesz az első infarktusunk. Then a few years later another one comes. Aztán néhány évre később akkor jön egy második. Ram Nam Satya. You can't understand that unless you live in India. Ezt nem értetitek, csak nem vagytok Indiában. When they carry the body to the burning ghat and everybody's singing Ram Nam Satya. Amikor viszik a halott testet a mágiához, akkor éneklik ezt, hogy Ram Nam Satya. So a few years after 45, then Ram Nam Satya. Akkor 45 után pár évre rá, akkor jön ez a Ram Nam Satya. So we have very little time. Nagyon kevés időnk van. We should chant very attentively. Nagyon figyelmesen kell énekelni. This was a special mercy on Ajamil, that he was chanting in very helpless condition. Ez volt Ajamilának a szerencsére, vagy képesítése, hogy nagyon kétségbe esettem, nagyon őszintén énekelni. It's like we described yesterday, Prabhupada told us one should chant just like a child crying for his mother. Ahogy mondtuk tegnap is, Prabhupada mondta azt, hogy az embernek úgy kell énekelni a Szentnevet, ahogy egy gyermek sír az anyja után. That type of chanting will purify us very quickly. Az ilyenfajta éneklés nagyon gyorsan meg fog bennünket tisztítani. Because we don't know how much time we have. Mert nem tudjuk, hogy mennyi idők van hátra. Anytime we can go. Bármely pillanatban elmehetünk. Even I was thinking that this material world is perverted reflection of the spiritual world. És azt is tudjuk, hogy ez az anyagi világ, ez a lelki világnak a torz visszatükröződés. So we know that Mahavishnu, he's lying in the cosmos ocean, he's breathing out as he sleeps. Tudjuk azt, hogy Mahavishnu az okozati óceánon fekszik, és ahogy fekszik, akkor így lélegzik. While he's breathing out, millions of universes come into existence. És ahogy így kilélegzik, akkor millió és millió univerzum teremtődik meg az által. And when he breathes back in, then they're all destroyed. És amikor levegőt vesz, hogy visszalélegez, akkor millió és millió univerzum semmi. Years is one breath of Mahavishnu. Mahavishnunak egyetlen lélegzete, az több millió és millió It's év. all lifetime of Lord Brahma. Az Úr Brahmának a teljes élethossza. Really, we can't even calculate. Még ezt ki se tudjuk számolni. But we see in this world sometimes people are sleeping. De látjuk, hogy ebben a világban is vannak emberek, amikor néha alszol. So this is perverted reflection, so maybe Lord Vishnu also does like that. Ez egy torz visszatükröződés, mert lehet, hogy az Úr Vishnu is csinál így. So we don't know, maybe at any moment, we don't even have to wait for our regular time of death. Mahavishnu may like that. Tehát, hogy nem is jön el a rendes idők, tehát nem telik le a rendes idő, hanem Mahavishnu csak így csinál, és akkor így hirtelen végünk van. This is one of my realizations. Ez az egyik megvalósításunk. So it is said that a sadhu, he lives his life as if at any moment he could die. Azt mondják, hogy egy szálló, egy szent ember úgy éli az életét, hogy tudatos arról, hogy minden percben meghal. Just like sometimes I'm disturbed by so many problems. Én néha nagyon sok probléma zavar egyszerre. Because this material world always full of problems. Mert ez az anyagi világ mindig tele van problémákkal. And sometimes I think, well, these problems are so big. És néha azt gondoljuk, hogy ezek a problémák milyen nagyok. Then I just think, if I was about to die, would I care about all these problems? És akkor arra gondolom, hogy ha éppen most készülnék elhagyni a testemet, akkor tényleg ezek nagy problémák lennének. Then I get some solace. It's not so bad. És akkor csak azt gondolom, hogy hát ez mégse olyan rossz akkor. And sometimes Krishna, he reveals somebody to us who has even bigger problems than we have, and we, oh, my problem is not so big.
És néha Krisna akkor mutat nekünk valakit, akinek még nálunk is nagyobbak a probléma, és akkor rájövünk arra, hogy a miénk az nem is olyan We nagy. always think our problems are so big. Mindig azt gondoljuk, hogy olyan nagy problémákkal küzdünk. But from view of Krishna, it is not a big deal. De Krisna nézőpontjából ez nem egy nagy dolog. So we always have to see from Krishna's point of view. We always have to see from the point of view, what if I die right now? Is this such a big deal? Mindig Krisna nézőpontjából kell néznünk a dolgokat, mindig úgy kell látnunk, hogy ha most éppen elhagynám a testemet, akkor ez egy nagy dolog lenne. So here Prabhupada quotes this verse from the Smriti Shastra, Ante Narayana Smriti. Itt a Srila Prabhupada a Smriti Sásztrából idézi ezt a részletet, hogy Ante Narayana Smriti. Ante means end. Anta azt jelenti, hogy vég. Just like we know this word Vedanta. Mi tudjuk ezt a szót, hogy Vedanta. Vedanta, the end, the purpose. A vége vagy a célja. So Anta means the end. Anta azt jelenti, hogy a vége valaminek. So at the end, Narayana Smriti, we have to remember Narayana. A végén, akkor Narayana Smriti, emlékezni kell rá. Everything we do in this world will be tested at the time of death. Bármi, amit csinálunk, minden, amit csinálunk ebben a világban, a halál pillanatában, akkor le lesz vizsgáztatva. If we spend our whole life very carefully chanting the Hare Krishna mantra, paying attention in the class, Hogyha egész életünkben nagyon figyelmesen énekeltük a Hare Krishna mantrát, és nagyon figyelmesek voltunk a and very leckéken, easily at the end of life we will remember the Lord. akkor az életünk végén nagyon könnyedén fogunk tudni emlékezni az Úrra. Just like people who've had near-death experiences, they always explain, Azok az emberek, akiknek halálközeli élményük volt, akkor sokszor elmondják, they saw their whole life flash before them. hogy az egész életük lepereg előttük, mint egy film. So if we spend our whole life in Krishna consciousness, Ezért, hogyha az egész életünket Krisna tudatban töltjük, then whole life will flash before us. akkor az egész életünk így le fog pörögni előttünk. We had wonderful Govardhan Puja festival with big, huge hill of prasadam. Csodálatos Govardhan Puja fesztiválunk volt, óriási helyi prasádon volt. We went to Vrindavan and Prikrama with Dina Bandhu. Dinában elmentünk Brindában parikrámra. All these things will flash before. Ezek a dolgok mind le fognak így pörögni. So it's very important we spend every moment in Krishna consciousness. Ezért nagyon fontos, hogy minden egyes pillanatunkat, az életünk minden egyes pillanatát Krisna It's very important in Krishna consciousness we have so many wonderful festivals, so that when our life flashes before, we'll just see one festival after another. Gaur Purnima, Govardhan Puja, Janmashtami, Radhastami. És Krisna tudatban nagyon sok fesztivál van, ezért amikor lepereg így az életünk filmje, akkor csak tudjuk látni a Gaur Purnimát, Govardhan Puját, Janmashtami, Radhastami. So that is why Prabhupada has given us this wonderful process of Krishna consciousness with so many festivals. Ezért adta nekünk Srila Prabhupada ezt a csodálatos folyamatot, amiben ennyi fesztivál van. And we know Prabhupada quotes this verse here, Yesam Tvandikatam Papam, that only one who's freed from Papa, Papa means sin, Prabhupada idézi ezt a verset Bhagavad Gítából, hogy csak az, aki megszabadul a bűnöktől, a pápa az bűnt jelent. they can engage with determination in devotional service. They can engage with determination in devotional service. De ők tudnak elmerülni az odaadó szolgálatban. So that is why we concentrate on chanting the holy name. Otherwise, how we will do devotional service? Ezért van az, hogy nekünk nagyon koncentrálni kell a Szent Név éneklésére, máskülönben hogyan fogunk odaadó szolgálatot végezni. Here it says, unless one is free from sin, he cannot engage in devotional service. Itt arról van szó, hogy ha valaki bűnös tettekben merül, akkor nem tud odaadó szolgálatot végezni. So by constantly chanting the holy name, then we become purified to be able to engage in devotional service. Ugyanakkor, hogyha folyton a Szent Nevet énekeljük, akkor meg fogunk tisztulni által, és akkor tudunk odaadó szolgálatot In végezni. every chapter of Bhagavad Gita, it always ends that you must perform devotional service. Bhagavad Gítának minden fejezete úgy végződik, hogy az embernek odaadó szolgálatot kell végezni. What is that verse? Abhijanati. Anyway, every verse is there that only by practicing devotional service can we understand Krishna as he is.
nagyon sok vers szól erről, hogy pusztán az odaadó szolgálat végzése által vagyunk képesek megérteni azt, hogy Krisna ki is valójában. Actually, Chaitanya Charitamrita is a very interesting verse. A Chaitanya Charitamritában is van egy nagyon érdekes vers. He says, Nava Vida Bhakti Purna Nama Hoiti Hare. Nava Vida means 9 types. Nava Vida azt jelenti, hogy 9 fajta. Just like the other day in the farm, the Gurukul kids, they did play of Prahlad Maharaj. Mint nemrég valamelyik nap, akkor a farmon, a gurukulás gyerekek, akkor Prahlad Maharajot játszották el. So Hiranyakashipu, he asked, what is the best knowledge that you learned? Hiranyakashipu kérdezi, hogy mi az a legjobb tudás, amit magadban szívtál. And Prahlad Maharaj answered, Shravana Kirtam Smaranam Vishnu Padasayanam Dasyam Asakyam Atmani Vedanam. I see once more. Prahlad Maharaj így válaszolt. So these are 9 types of devotional service. Szóval ez az odaadó szolgálatnak a 9 folyamata, vagy 9 But fajta. especially for this Kali Yuga, Sri Chaitanya Charitamrita says, Nava Vida Bhakti Purna Nama Hoite Haya. That all of these processes of devotional service are only purn, complete with Nama. És a Chaitanya Charitamrita azt mondja, hogy ezek a folyamatok, az odaadó szolgálatnak ezek a fajtái csak akkor purnamok, azaz teljesek, hogy ott van a náma. They're only complete with Nama. Csak a náma teszi őket teljessé. In the purport, Prabhupada explains, therefore every type of service we accompany with holy name. Ezért Srila Prabhupád mondja a magyarázatban, hogy mindenfajta szolgálatot szent névvel kísérünk. It's like in morning we have Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. In the Mangalarti we say nice morning melody. A mangalárati során akkor ezt a gyönyörű reggeli dallamot énekeljük. In the evening we have Gaurarti. Este pedig góraáratizunk. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Like that. Every artik is accompanied by holy name. Minden áratit szent névvel kísérünk. It's like the first time we went to India, we got a big surprise. Amikor először mentünk Indiába, akkor nagy meglepetés ért bennünket. We're used to artik means kirtan. Mi úgy tudtuk, hogy az árati az azt jelenti, hogy kirtan. We went to a Hindu temple and artik was there. Bementünk egy hindu templomba, és akkor volt árati. Bang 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 bang. Everybody was bent, you know. Mindenki csak így csinált. Everything we do. Bármit csinálunk. Even we do wedding, there's Nam Sankirtan. Még hogyha házasságkötés van, esküvő, akkor is van In India, wedding is very, very big deal, maybe sometimes 3 days long. Indiában vannak esküvők, amik akár 3 nap hosszúak, nagyon nagy dolog egy esküvő Indiában. Then we see their marriages last. We see that their marriages last in India. Azt látjuk, hogy ezek a házasságok ki is tartanak Indiában hosszú. Because after you've been through those 3 days, it'll never again. Túl vagy ezen a 3 napon, akkor azt mondjuk, hogy ez még egyszer soha. But in Krishna consciousness, we are very simple. In Krishna consciousness, very simple. A Krishna tudatban nagyon egyszerű. Swaha Haribo Mahaprasadi Govinde. But even Haribol is there. Even wedding is going on, the holy name is there. De a szent név, az még mindig ott van a Hariból. So Prabhupada explains in that purport, every activity is accompanied by Nam Sankirtan. Prabhupád mondja abban a magyarázatban, hogy minden cselekvést, minden tettet a Náma Sankirtan kísér. Nava Vida Bhakti Purna Nama Hoite Haya. All types of devotional service in this Kali Yuga are only complete with Nama Sankirtan. Kali Yugában az odaadó szolgálatnak bármelyik fajtája csak a Náma Sankirtantól válik teljesség. If we lead our whole life like this, performing devotional service and Nam Sankirtan, Hogyha egész életünket így éljük, hogy odaadó szolgálatot végzünk és Náma Sankirtant, then Prabhupada explains, Andi Kale Sma Cha Mameva. akkor Prabhupád mondja ezt a dolgot. Kal means time. And we just heard Anta means end, so the end time comes.
Akkor mondja Prabhupád, hogy Anta Kálé Csamáméba, vagy Anta Kálé, amikor Anta az véget ér, Smaran Muktva Kalevaram. Kalevaram is another word for body. a Kalévaram az egy másik szó a testre. It's like we know, mainly we hear the word Sharir. Lehet, hogy hallottuk már a Sarira szót. Every day we sing Sharira Vidyaja. Minden nap mondjuk, hogy Sarira Vidyaja. But another word is Kalevaram. Egy másik szó az a Kalévaram. Kalevaram means this body. Kalévaram testet jelent. Muktva, after leaving this body. Muktva elhagyva ezt a testet. Ya prayati samad bhakta yati nastyatra samsaya. He immediately comes to me. Ő azonnal eljön hozzám. Anyone who remembers Krishna at the time of death, then he leaves this body, he doesn't return. Bárki, aki a halál pillanatában Krishnára emlékezve hagyja el a testét, az nem fog újra visszajönni. So Prabhupada has given us this wonderful process whereby every moment of the day we can remember Krishna. Prabhupada adta nekünk ezt a csodálatos folyamatot, amelynek végzése során a nap minden pillanatában tudunk Krishnára emlékezni. So if we're always remembering Krishna, then the time of death it will be easy. Hogyha minden pillanatban Krishnára emlékszünk, akkor ez a halál pillanatában nagyon könnyen lesz. I remember my one god brother and god sister, they were in an accident. Visszaemlékszem arra, amikor egy Isten testvérem és egy Isten nővérem balesetbe került. They were happily driving along the road in their little Volkswagen van. Egy Volkswagen mikrobuszban vezettek az úton. On a big desolate highway. Egy ilyen nagyon nagy autópályán. So one fellow, he fell asleep, so his foot just went on the accelerator. Az egyik másik sofőr, valaki elaludt, és akkor így a lába így rátaposott a gázra. And right from behind, they were just driving along, right from behind, bam! The car went spinning like this. És akkor csak így vezettek szépen az úton, és akkor hátulról pedig így beléjük jöttek, és az autó elkezdett pörögni. He hit so hard that the seat was ripped off. It went like that. They were like in a cradle. There's like this. Annyira erősítést kaptak hátulról, hogy a szék az így kitört a helyéről, és mint egy ilyen bölcső, akkor így fölfordult így. And they found out because they weren't ready for this. It just happened out of the blue, clear blue sky. És ez csak a semmiből történt, szóval nem voltak rá, hogy felkészülve. But both of them found themselves, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. De mind a ketten azonnal elkezdték énekelni a Hare Krishnát. Just automatically came. Automatikusan jött belőlük. Therefore it's very important to be very carefully chant the holy name so that we'll always, at the time of death, will easily remember. Ezért nagyon fontos, hogy minden egyes nap figyelmesen énekeljük a Szent Nevet, hogy a halál pillanatában akkor ezt elő tudjuk venni. Not this inattentive chanting. És nem pedig a figyelmetlen dzsapázást gyakorolni. Just like one of Prabhupada's godbrothers was Akinchana Krishnadas Babaji Maharaj. Prabhupádnak az egyik Isten testvér, Akinchana Krishna Babaji Maharaj. Oh, Prabhupada loved him like anything. Prabhupád nagyon szerette őt. So one time, Govinda Maharaj, when he was a Yojapati, they came to Krishnadas, Akinchana Krishnadas. Govinda Maharaj egyszer elment Akinchana Krishnadas Babajihoz. And he said, now we're going to chant the holy name. Mondta, hogy most pedig énekelni fogjuk a Szent Nevet. And no shnickety shnick. És nincs ilyen snickety-snick. No name snickety shnick. Because we can also train the parrot how to chant Hare Krishna. Mert ugye egy papagájt is be tudunk tanítani arra, hogy énekelje Hare Krishna. Papagayo, huh? Hare Krishna, Hare Krishna. But as soon as cat will come, De amint jön a macska, so unless we very attentively perform our devotional service, we will not be able to remember Krishna. ha csak nem végezzük nagyon figyelmesen az odaadó szolgálatokat, akkor nem fogunk tudni If emlékezni. we very attentively chant the holy name, very attentively do our service, then very easily at the time of death we'll remember Krishna. De ha nagyon figyelmesen végezzük az odaadó szolgálatunkat, és figyelmesen énekeljük az Úr Szent Nevét, akkor a halál pillanatában nagyon könnyű lesz Krishnára emlékezni. And even if you don't remember Krishna, Krishna will remember you. És hogyha te még nem is fogsz Krishnára emlékezni, Krishna fog rád emlékezni. Prabhupada said, for every step you take towards Krishna, Krishna takes 10 towards you. Prabhupád mondta, hogy ahány lépést teszel Krishna felé, ő 10-szer annyit lép felé. So sometimes we worry, what if I don't remember Krishna at the time of death?
Néha aggódunk amiatt, hogy mi lesz akkor, hogyha a halál pillanatában nem tudok Krisnára emlékezni. But if we do sincere service under the direction of our spiritual masters, then surely Krishna he'll force himself into our mind at the time of death. De hogyha őszinte odaadó szolgálatot végzünk a lelki tanítómesterünk irányítása alatt, akkor Krisna bele fogja erőltetni magát az elménkbe a halál pillanatában. After all, just look at, we were discussing in Jamashtami time that this Putana, she came to kill Krishna, still Krishna gave her liberation as a nurse in Golok. Amikor Jamashtami volt, akkor beszéltünk Putanáról, aki igazából azért jött, hogy megölje Krisnát, de Krishna mégis egy dadának a szerepét adta neki. So if we sincerely and consciously, this is Krishna consciousness, if we consciously serve Krishna, he will never forget us. Ez a Krishna tudat, vagy ha mi tudatosan szolgáljuk Krisnát, akkor ő sosem fog bennünket elfelejteni. Because I had a wonderful god brother named Ramdas. Volt egy csodálatos Isten testvérem, akit úgy And hívtak, he hogy Ramdas. always ended every conversation. És minden beszélgetést úgy fejezett be, No matter who came to talk to him, the end word of his conversation was, teljesen mindegy, hogy kivel beszélgetett, de mindig úgy fejeztem a beszélgetést, hogy just remember Krishna always loves you. csak mindig emlékezz arra, hogy Krishna örökké szeret téged. So if we sincerely serve him, Krishna will certainly force himself into our mind at the time of death. Hogyha őszintén szolgálunk, akkor biztos az, hogy Krishna a halál pillanatában bele fog lépni az elménkbe. So we are very weak, but Krishna is all powerful. Mi nagyon gyengék vagyunk, de Krishna minden hatalommal bír. So if we chant helplessly like Ajamil, then Krishna, even Ajamil was so sinful, he got, just by his helpless chanting, he was saved at the time of death. Hogyha olyan elesettem, vagy kétségbe esettem éneklő, mint Ajamila, vagy Ajamila nagyon bűnös volt, de mégis mivel nagyon kétségbe esetén énekelt, akkor felszabadult. Actually, he didn't die, but he was given a chance to do some serious devotional service. És pontosan arról van szó, hogy nem is halt meg, hanem csak kapott lehetőséget arra, hogy komoly odaadó szolgálatot végezzen. Just like we gave the example yesterday of the elephant. Tegnap adtuk az elefánt példáját. You put a little peg, put the chain on his leg, and he just stands there. Ugye az ember bever egy pici karót a földbe, rárakja a láncot, és az elefánt csak úgy ott van. Because as a child, he tried and tried and tried to get free, and he couldn't get free. So even this big elephant, they put the chain, he just stands. Hát kicsi elefántként akkor próbált megszabadulni és megszabadulni, de ugye nem engedte el a lánc, és akkor nagy elefántként ugyanúgy csak úgy állott, mert megszokta. But sometimes there's fire. De néha van tűz. And boom, he just rips that thing out of the ground and he runs. És akkor csak így kirántja azt a szülöpöt a földből és elszalad. We should not wait for the fire. Nem szabad, hogy várjuk a tűzre. Because I have so many god brothers and god sisters, they had almost died. Van annyi Isten testvérem, akinek ilyen halál közeli állapota, hogy And they become a little lazy in Krishna consciousness. és hogy az idők során akkor egy kicsit úgy elhanyagolták a Krishna tudatot. And as soon as the heart attack or the stroke came, then they realized now I have to become serious, and they became serious. És amint jött a szívinfarktus, vagy az agyérgörcs, akkor úgy rájöttek, hogy akkor most aztán komolyan kell venni, és akkor meg is vették. Don't wait for the fire. Now become serious and remain serious. Ne várjatok a tűzre, hanem legyetek most komolyak. We can only remain serious by remaining in association of Vaishnavas. De csak úgy lehet komolynak maradni, hogyha a bakták társaságában marad az ember. So we should take advantage of each other's association, encourage each other in devotional service, and very enthusiastically prosecute this Krishna consciousness. Ezért maradjunk egymás társaságában, értékeljük egymást, és használjuk ki ezt a lehetőséget, ami így adatik a Krishna tudatból. Then we'll live very peacefully in this life, and at the end we'll go back home, back to Godhead, to eternal life, and we go to Dina. Akkor nagyon békésen tudunk élni ebben az életünkben, és az életünk végén pedig akkor vissza tudunk menni a lelki világba, Golok Vrindában. Does anybody has any comment or question? Valakinek van esetleg hozzáfűzés vagy kérdés? I put everyone to sleep with my class. Hare. Azt mondta kedves Prabhu, hogy ha vannak áldozatok, vannak rituálok, akkor mindig érdemes, hogy a Hare Krisna kísérje azt.
We have said, Prabhu, that if there are sacrifices or rituals, it's always good to be followed with the chanting. Másik oldalról gondolkoztam, hogy van a mi életünkben viszont az van, hogy a Hare Krisna van a középpontban. And I was thinking from the other side that in our life, Hare Krishna mantra is in the center. És a Hare Krisna mantra a cél, folyamat. Hare Krishna mantra is the process and the goal itself. És vannak olyan körülmények, vannak olyan elrendezések, ő Isteni kegyelmeség a Prabhupád által, amik segítik azt, hogy a Hare Krisnát tökéletesítsük. And by His divine grace, Bhaktivedanta Prabhupada, there are different arrangements or circumstances that are helping us in chanting of the holy. Ilyen például a reggeli program, vagy a múlt tanulmányok, vagy más szentírások tanulmányozása. Such circumstance or processes, for instance, the morning program or studying the scriptures or like that. És a kérdésem az benne. Ja, és akkor vannak olyan bakták, van, amikor azt találjuk, hogy telik múlik az idő, akkor valahogy ezeket a támogató elemeket elhanyagoljuk. And I see that in some devotees' lives, when time is passing, that these supporting elements are just neglected. Gondoljuk azt, hogy 16-4 szabályt, amit kért tőlünk Srila Prabhupád sikerelődéséhez. And we think that Srila Prabhupada only asked us to do 60 rounds and 4x for achieving success. Azt szeretném kérni, hogy legyen kedves, hogy beszélj arról ezeknek a támogató elemeknek a fontosságáról. Could you please talk about the importance of these supporting elements? Supporting elements means? Those circumstances or processes that are helping us in chanting the holy name. Yeah, well, that's what I'm saying. Prabhupada has given us such a process that every aspect of our life is linked with chanting the holy name. Erről beszéltem, hogy Prabhupád annyira kegyes volt, hogy egy olyan folyamatot adott nekünk, ahol az életünk minden egyes mozdulata a Szent Névvel van összekapcsolva. We have beautiful temples. Csodálatos templomaitok vannak. We have beautiful deities. Csodálatos murtik vannak. You're so fortunate here Annyira szerencsések vagytok itt, to be the servants of such beautiful lords. hogy ilyen csodálatos uraknak lehetnek a szolgái. I don't think I've seen more beautiful Gornitai. Nem tudom, hogy valaha láttam náluk szebb gornitait. And very rarely I've seen so beautiful temple. És nem tudom, hogy láttam ennél szebb templomot. So all of these things are meant to help us chant the holy name. Mindezek a dolgok arra vannak, hogy segítsenek bennünket a Szent Név éneklésében. This is Srila Prabhupada's mercy. He's given us everything to help us always remember the holy name. Srila Prabhupádnak a különleges kegyek, hogy minden körülményt biztosított a számunkra, ahhoz, hogy segítsen bennünket a Szent Név éneklésében. The most important thing is association of devotees. És a legfontosabb dolog, ez a baktákkal való társulás. Because this Kali Yuga is very horrible. Ez a Kali Yuga, ez egy nagyon szörnyű hely. And very strong. És nagyon erős. Alone, just like you have one stick very easily, you can break it. Amikor egy pálcika vagy egy bot önmagában van, akkor nagyon könnyű eltörni. But if you put a whole bunch of tiny little sticks together, not possible to break. De ha sok ilyen pálcikát így összefogsz, ilyen vékony pálcikákat, So akkor nem lehet 90% of eltörni. our advancement is association of Vaishnavas. Fejlődésünknek a 90%-a az a bakták társaságából fakad. That is why Prabhupada made International Society for Krishna Consciousness. Ezért hozta létre Prabhupada a Krisna Tudat nemzetközi szervezetét. We can associate with devotees every day. Azért, hogy minden nap lehessen társulni baktákkal. So we should take advantage of all these things that Prabhupada has given us. Ezeket a dolgokat ki kell használnunk, amit Prabhupada adott nekünk. And your Guru Maharaj is so kind, he gave you so beautiful temples, so beautiful deities, so beautiful, nice devotees to associate with.
És a ti Guru Maharajjatok annyira kegyes, hogy adott nektek csodálatos templomot, csodálatos multikat és annyi szép baktát, akikkel lehet társulni. Take advantage of all these things to execute Krishna consciousness. Csak használjátok ki ezeket a lehetőségeket, és fordítsátok a hasznotokra, hogy tudjátok szépen gyakorolni a Krishna tudatot. Én azt szeretném megkérdezni, hogy mondta, hogy a Bhagavad Gita minden utolsó részében benne, hogy odadó szolgálatot kell végezni. You have mentioned that all the chapters of the Bhagavad Gita end with stating that the importance of devotional service. És az én megértésem szerint az odaadó szolgálat attól lesz az, hogy a hangulatunk odaadó Krishna felé. According to my understanding, devotional service becomes devotional service if our mood is devotional towards Krishna. És én tapasztalom, hogy néha vagyok olyan szolgálatban, amikor nem tudom azt az odaadó hangulatot kultiválni. And I experience that sometimes I do service, such a service, where I cannot really practice that kind of mood of devotion. És hogy lehet kifejleszteni azt, hogy bármilyen szolgálatba kerüljünk, akkor az a hangulat, ez megfelelő legyen. How can we develop ourselves that it doesn't matter what kind of service we are doing, but we always have this devotional mood? That's like everything else, takes practice. But Minden más, even if there's no devotional mood, mint minden más dolog, gyakorlást igényel. Az, hogyha még nincs is ott az odaadó hangulat, the service itself is very powerful. maga a szolgálat, az nagyon nagy hatalommal. In Bhakti Sandara, Jiva Goswami describes how supremely independent and powerful is Bhakti. A Bhakti Sandarbában Jiva Goswami magyarázza, hogy ez a Bhakti, ez mennyire a legmagasabb rendű és leghatalmasabb dolog. He said there was one time a little sparrow sitting by a Vishnu temple. Magyarázta, vagy mesélte, hogy egyszer volt egy kis veréb, aki egy Vishnu templomnál ült. And the sparrow is one bird I've seen everywhere. A veréb az egy olyan madár, amit mindenhol látok. From up in the Himalayas to Singapore, and even in your Hungary you have little sparrows. A Himalájától Szingapúrig, sőt itt Magyarországon is vannak verebek. So one hawk came, Jött egy sólyom, and we know hawks, they like to eat little birds. és tudjuk, hogy a sólyomok szeretik a kis madarakat So he megenni. began chasing that little sparrow around the Vishnu temple. És elkezdte kergetni ezt a kis verebet a Vishnu templom körül. So that sparrow was going round and round and round. A kis veréb akkor csak így ment körbe és körbe a templom That körül. hawk caught him and killed him and ate him, but because he was doing circumambulation of Vishnu temple, he went back to Vaikuntha. És akkor végül a sólyom akkor elkapta, megölte és megette a kis verebet, de mivel ilyen körbejárást csinált a templom körül, akkor emiatt visszament Vaikunthára. It was to speak of mood, even without knowledge. The sparrow didn't know he was doing circumambulation of Vishnu temple. Bármilyen tudás nélkül, szóval a kis veréb nem tudta, hogy ez mit jelent, hogy így körbe repülje a templomot. So bhakti is so powerful, even if you, just like I used to hate like anything to mop the floor. That was first service I got. Az odaadó szolgálat végtelen hatalmas. Nekem utáltam felmosni a padlót, ez volt az első szolgálat, amit kaptam. But I always used to think, well, I don't like doing this, but Krishna is pleased if I mop the floor. És akkor azt gondoltam, hogy lehet, hogy én nem szeretem ezt csinálni, de Krisna nagyon elégedett, amikor ezt csinálom és tiszta a padló. So after a while, remembering Prabhupada, that he will be pleased if the temple is clean, then I used to eventually enjoy mopping the floor. És végül emlékezve Srila Prabhupádra, hogy ő mennyire boldog, amikor tiszta a templom, akkor végül megtanultam nagy örömet meríteni abból, hogy amikor felmostam a templomot. So, just a question of practice and always remembering, just being conscious, that's all. Ez igazából csak gyakorlás kérdése, valamint annak a kérdése, hogy tudatosnak lenni és maradni mindig. We do everything so unconsciously all day long. We put on our tilak, okay, so Egész nap olyan tudatlanul csinálunk dolgokat, hogy akkor fölrakjuk a tilakot, és Well, we should remember, I'm putting on this tilak to please Srila Prabhupada. de akkor csak emlékeznünk kell, hogy azért teszem fel a testemre a tilakot, hogy elégedetté tegyem Srila I'm Prabhupádot. putting on my dhoti and putting on my sari to please Srila Prabhupada. És azért teszem fel a dótimat, vagy a szárimat, hogy elégedetté tegyem Srila Prabhupádot. If we always remember our spiritual master Prabhupada, then gradually the mood will come.
mindig emlékszünk a lelki tanítómesterünkre és a Prabhupádra, akkor fokozatosan meg fog nyilvánulni a hangulat. And even without the mood, we're still making advancement. És a megfelelő hangulat nélkül is érünk el fejlődést. It's like a person who has got jaundice. Ez pont olyan, mint amikor van egy személy, aki sárgaságon szenved. Prabhu said the cure is sugar candy. Prabhupád mondja, hogy a gyógyszer az a cukor. You cook down the sugarcane juice until it becomes hard like rock. A cukornát szirupot akkor le kell főzni mindaddig, amíg ilyen keményé válik. So this we call sugar candy, Ebből lesz a cukorka. not this white sugar. Nem ez a fajta fehér cukor. But if you suck on that white sugar, that is the cure. Excuse me, if you just suck on that sugar candy, that is the cure for jaundice. Hogyha valaki fogyasztja ezt a fajta cukrot, akkor az gyógyszer a sárgaság ellen. But the symptom of jaundice is that sweet tastes very bitter. De a sárgaságnak az egyik szimptomája az, hogy a cukor nagyon keserűnek érződik. Because the body is diseased, so that thing that is very sweet, it is tasting bitter. Azért, mert a test egy beteg állapotban van, ezért ami nagyon édes, az nagyon keserűnek ízik. So, but you go on sucking that sugar candy, then gradually your jaundice will be cleared, and you say, "Ooh, this is very nice." De ha valaki folytatja a cukornak a fogyasztását, akkor idővel meg fogja érezni, hogy milyen finom íze van, és elmúlik a sárgaság. The main thing is, this is the International Society for Krishna Consciousness. A fő dolog, amit meg kell érteni, az az, hogy ez a Krisna tudat nemzetközi szervezet. To become conscious of Krishna. Nekünk tudatossá kell válni Krisnára. If we become conscious of Krishna in all of our services, then automatically mood will come. Minden szolgálatunk végzése során tudatossá kell válnunk Krisnáról, és akkor fog jönni a hangulat. The problem is most of the time we're completely spaced out. A legnagyobb probléma az az, hogy az idő nagy részében folyamatosan csak így elkalandozunk, vagy spaced-elünk. Krishna conscious means to always remember Krishna. You play. Vishnujan Swami always used to say, pay attention to the details of devotional service. That is Krishna consciousness. Krishna tudat azt jelenti, hogy minden egyes pillanatban tudatosak vagyunk Krishnáról. Vishnujan Maharaj mondta azt, hogy a részletekre figyelj oda az odaadó szolgálatnak a részleteire. In the very beginning of the movement, one devotee told Prabhupada, A mozgalom kezdetén, legelején, akkor egy bakta mondta Prabhupádnak, "Oh Swamiji, when I chant Hare Krishna, I just go into oblivion." amikor Swamiji, amikor éneklem a Hare Krishnát, akkor így teljesen elemelkedek a föld, hogy nagyon boldog vagyok. That is not Krishna consciousness. Mondta Prabhupád, na ez nem a Krishna tudat. Krishna consciousness needs to become aware of everything. Prabhupád mondta, hogy a Krishna tudat azt jelenti, hogy tudatossá válsz mindenről. So if we perform all our service with Krishna consciousness, then automatically mood will develop. Ezért, hogyha minden tettünket Krishna tudatban hajtjuk végre, akkor lassanként a hangulat is meg fog nyilvánulni. But again, we're lazy because in internet age, you just want to click on the link. Where's that link? Click, that'll be good. Az internetkor miatt nagyon lusták vagyunk, csak rá akarunk kattintani egy linkre, hogy akkor minden megnyilvánul nélkül. Hard work, and Maya will send many waves. Ugye van a kemény munka, ugye Maya nagyon sok hullámot küld az útba. This material world, so many waves of disturbances are coming. Ebben az anyagi világban annyi hullám és annyi zavaró tényező jön nekünk. And now we're in the boat of Krishna consciousness. Most pedig a Krishna tudatnak a hajójában vagyunk. But we're not expert boatmen. De nem vagyunk gyakorlott kormányzók. So when the wave comes, our boat is rocking like this. Szóval amikor jönnek a hullámok, akkor így inog a csónak, akkor így igen, rázkodik. But gradually, by practice, we become expert. And when the wave comes, we know how to. De ahogy telik az idő és gyakoroljuk, akkor egyre szakértőbbekké válunk, és amikor tudjuk, hogy amikor jön a hullám, akkor hogy kell kormányozni a csónakot, hogy csak így Even if the boat is rocking, we're still in the boat. We're not in the water. De még mindig, hogyha remeg a csónak, vagy rezeg a csónak, akkor Think, is a csónakon vagyunk, és the boat is rocking. Let me jump. És csak gondoljuk, hogy így inog a csónak, akkor inkább ugorjuk a vízbe. That's where we got the word bloop. When you throw a rock into the water. Innen jön ez a bloop szó, hogy amikor egy kavicsot beledobunk. So many troubles are there. Sometimes boat is rocking and rocking, but at least we're still in the boat. Annyi probléma van, hogy néha így
rázkodik a csónak, de mi mindig a csónakban vagyunk. At least we're still in the boat, don't jump from the boat. Legalább mindig rajta vagyunk a hajón, akkor ne ugorjuk a vízbe. Prabhupada said, just grab my dhoti and hang on tight and I will take you back to home. Prabhupád csak ezt a dolgot mondta, hogy csak kapjátok el a dótimat, kapaszkodjatok erősen és visszaviszek veleteket Istenhez. Yes? Emlékezem, hogy nem mondjuk, hogy milyen szerencsések vagyunk, hogy ilyen gyönyörű templomaink és múltjaink vannak. You have mentioned how fortunate we are to have such beautiful temple and deities. De én egy nagyon fontos dolgot szeretnék még hozzátenni, hogy azért vagyunk nagyon szerencsések, mert ilyen kedves vendégeink vannak, mint Dina Prabhu. But I would like to add one more thing, that we are actually fortunate because we have such nice visitors and guests like you. Szerintem mindenki rajtam kívül is azt gondolja, hogy hogy nagyon hálásak vagyunk, hogy itt volt velünk. And I think not only me, but everyone is thinking like that. We are so fortunate to have you here, És hogy olyan speciális leckéink voltak, hogy így nagyon vidám hangulatba tel, de mégis nagyon mély filozófiákat hallottak. And we have a very special type of lecturing, that all the lecturers are in a very nice mood, very jolly mood, but they're very deep also at the same time. És a kirtanak nagyon-nagyon édes hangulatba teltek. And the kirtans are so sweet. És még csak annyit szeretnék tudod, hogy minden dzsammás ami nagyon különleges, de hogy ez a dzsammás ami most nagyon-nagyon különleges volt. I would just say one more thing, that every Jamashtami is special, but this Jamashtami was extra special. Miatt, hogy... I also thought so. Én is így gondolom. Mert hogy Dina Bandhu Prabhu elhozta az eredeti Praját új Prajabánba, és az a kettő együtt ilyen nagyon-nagyon emelkedett hangulatot. Because Dina Bandhu Prabhu brought us the original Braja to our Braja, and they melted together, and a very special mood came out from it. Anyway, I was also very happy to get all your wonderful association too. Nekem is nagy boldogságot jelentett, hogy megkaphattam az édes társaságotokat. It was very, of course, today we're leaving, so we're very sad, but we were very happy to get association with so many wonderful devotees here in Hungarian Yatra. Mai napon akkor elutazom, nagyon szomorú vagyok, de akkor ti mégis nagyon szerencsések vagytok, mert nagyon szép baktáknak kaphatjátok a társaságot itt a Magyar Játrában. We think we became purified by your association. Én azt gondolom, hogy a ti társaságotok azok megtisztítanak. Hare Krishna. Hare Krishna. Yes. Én ezt szeretném még kérdezni, hogy nem tudom, remélem belefér az időbe, hogy Chaitanya Mahaprabhunak esetleg valamilyen vrindávani köftelését el tudnám mesélni. I hope it fits into the time of the lecture, but if you could please just tell some pastimes of Chaitanya Mahaprabhu, which he performed in Vrindavan. Well, right in front of us we have Mahaprabhu in Vrindavan. Itt pont előttem, itt van Mahaprabhu, aki ott van Vrindavan. He was embracing every tree. Minden fát megölelt. Even the birds and animals came to see him. Még a madarak és az állatok is jöttek meglátogatni. They're thinking, this is our Saint Brajanananda Shamsundar. Gondolták azt, hogy hát ez ugyanaz a személy, ez a Brajanananda Shamsundar. But he doesn't have flute. De most nincs nála a fúvolája. Now he has sannyasi stick. Most már szanyászi bottyara. And he's not blackish, he's golden. És most nem feketés a teste, hanem aranyszín. So like this, Mahaprabhu wandered through the forests of Braj. Egy ilyen módon Mahaprabhu akkor végig vándorolt Brajának az erdélyein. Just like the Brishvasis when he came to Haridev temple. Ugyanúgy, ahogy a Brishvasik, amikor ő eljött a Haridev templomba. Very beautiful deities there with his left hand high in the sky. Nagyon csodálatos murtik vannak, aki és a murti így a bal kezét, akkor így magasan a levegőben tartja. Right next to Manasi Ganga. Ugye a Manasi Ganga mellett közvetlenül. Just like we were singing. Manasi Ganga Sri Haridev Girivaradhariki Prakramadev. So first one takes bath in Manasi Ganga, then he sees this Haridev with
his hand, left hand high in the sky. Először megfedik a Manaszi Gangában, és utána látja Haridévet, amit így magasra emeli a kezét. So Mahaprabhu also came to that very same temple. Mahaprabhu is ellátogatott ugyanebben a templomban. We can go and see that temple. How many have been to Haridev temple? Ezt el lehet menni, meglátogatni ezt a templomot. Ki volt már Haridev templom? You never been? Sosem voltatok? You never been to Vrindavan? Nem voltál még Vrindában? You didn't go on Govardhan Vrindavan. Alright. So in that very temple, some of you were there, Mahaprabhu was dancing on that floor. És abban a templomban, nem tudom, ahányan ott voltatok, akkor abban a templomban, ott a padlón, akkor Mahaprabhu személyesen táncol. All the Brishbasis were struck by his ecstatic praying. És a Brishbasik így meg voltak döbbenve az extatikus prémáját. They also realized this is our same Brajendranandan Shamsundar. Ők is rádöbbentek arra, hogy ugyanaz a szeméről van szó, a Brajendranandan Shamsundar. But instead of Shamsundar, he's Gaurasundar. De most Shamsundar helyett Gaurasundar. And instead of flute, he's got sannyastik and water pot. És a fuvola helyett most szanyászbotja van, és víztartó elég. In fact, the old days, this picture used to be on the side of our, with these big arches in our Krishna Balaram temple. The old days, this picture was, now then they replaced it, but beautiful picture was there of this pastime, Mahaprabhu dancing before Haridev. Krisna Balaram mandirban a régi időkben, akkor volt erről egy nagy kép, egy ilyen csodálatos kép, egy festmény, ahol Chaitanya Mahaprabhu egy ilyen módon táncol. And after seeing Haridev, then he did Govardhan Parikramā. És miután meglátogatta Haridévet, akkor Govardhan Parikramára. And he wanted to go to see Gopal. És el akart menni meglátogatni Gopálit. We've heard in Chaitanya Charitamrita that Madhavendra Puri established Gopal on top of the hill. Madhavendra Puri, ugye olvashatjuk a Chaitanya Charitamritában, hogy a hegy tetején akkor beállította Gopálit. Because it's only the Gaudiya Vaishnavas who don't walk on top of the hill. Before that, everybody doesn't. Other Sampradayas still do. Mert csak a Gaudiya Vaishnavák azok, akik nem lépnek rá a hegyre, a többi szampradálya, ugye ők rálépnek rá. But Mahaprabhu, accepting Govardhan, is not different from Krishna. He refused to walk on the hill. De Chaitanya Mahaprabhu, mivel Krishnától nem különbözőnek fogadta el a Govardhan hegyet, ezért nem lépett rá. So how to get darshan? Szóval hogyan fog akkor darsant venni? So Krishna manifested some lila. Ezért megnyilvánított valami. Somebody came to the pujari and said, some Turkish soldiers are coming, take your deity and flee. És akkor valaki jött a pujáriba, és mondta, hogy jönnek a török katonák, és azért jöttek, hogy elvigyék a multikat. So they took Gopal from the temple and went to a place called Gantoligram. Akkor fogták Gopált, és elvitték a templomból egy olyan helyre, amit úgy hívnak, hogy Gantoligram. It's like in your new Braja, I also saw Gantoli. Újbracsatában is láttam a Gantolit. So Mahaprabhu got the news that Gopal is there in Gantoligram, Chaitanya Mahaprabhu megkapta a hírt, hogy Gopál a Gantoligramban van. staying in some Brahman's house. Valamilyen brahmanának a házában. So he went there and to his full satisfaction he took darshan. És teljes elégedettségére akkor oda ment és darsant vett tőle. And he chanted one verse. És énekelt egy verset. Previously I read the translation of this verse in Nectar of Devotion. Maybe you'll recognize. Ennek a versnek a fordítását a tanítások az odaadás nektárjában olvastam, lehet, hogy fel fogjátok ismerni. But Prabhupada has given us Chaitanya Charitamrita, so now we get the Sanskrit also. De most, hogy Prabhupád adta nekünk a Chaitanya Charitamritát, akkor a szanszkritot is megkaphatjuk. Bhamastamara sakshasya bhujadanda sapattuva krida kandukatam jena nito govardhano giri. Bhama we know means left. Bhama, azt tudjuk, hogy balt jelent. As we know Radharani, she's in Bhama mood. Simati Radharani ebben a Bhama hangulatban van. Bhamastamara sakshasya. Tamaras is another word for lotus. Tamara az egy másik szó, ami ugyanúgy lótusz jelent. And aksha means eye. Aksha, az pedig szemet jelent. So that Tamaras akshasya means that lotus-eyed Lord. Tamaras akshasya azt jelenti, hogy a lótusz szemű úr. Bhamas tamaras akshasya bhujadanda supattua krida kandukatam jena. Krida we know means just like rasa krida, play.
Krida az azt jelenti, hogy játék. Just like play with his bujadanda, his buja we know means limb, with his left arm, he lifted that Govardhan hill. Szóval ő játszik, így a bal kezével, Puja az végtagot is jelent, akkor Krida, just like it was play. úgy, mint hogyha csak játszott volna. Pamastamara sakshacha bujadanda sapattua Krida kandugatam jena nito Govardhano giri. He lifted that Govardhan hill just like a play to him. Fölemelte azt a Govardhan hegyet, mint hogyha csak egy játékszer lett volna. So bujadanda sapattua. May that left hand of the lotus-eyed Lord Krishna that lifted Govardhan hill just like a toy always bless and protect you. Hogy bárcsak Krishnának az a bal keze, aki játékosan felemelte a Govardhan hegyet, folyamatosan áldásban részesítene téged. Remember this translation from Nectar Devotion somewhere is there? Az odaadás nektárjából emlékeztek erre a fordításra, erre a versre? May the left hand of the lotus-eyed Lord Krishna, who lifted Govardhan hill just like a play toy, always bless and protect you. Bárcsak a lótusz szemű Krishnának a bal keze, annak a Krishnának, aki felemelte játékszerként a Govardhan hegyet, akkor mindig csak áldásban részesíteni. So in Chaitanya Charitamrita we get the actual Sanskrit. A Chaitanya Charitamrita adja meg ennek a szanszkritjét. And you have CC also in Hungarian. Ugye Chaitanya Charitamritátok is van magyarul. So you can go to Madhya Lila and learn this verse, very beautiful verse. Akkor meg tudjátok keresni ezt a verset a Madhya Lilában, és akkor ott meg Bhavastamara sakshasya bujadanda sapattua Krida kandukatam jena nito Govardhano giri. Everyone can repeat. Bhavastamara sakshasya Bhavastamara sakshasya bujadanda sapattua bujadanda sapattua Krida kandukatam jena nito Govardhano giri. So you can go to your Chaitanya Charitamrita and learn this verse. It's a very beautiful verse chanted by Srimad Mahaprabhu in Govardhan. Akkor csak elmentek a Madhya Lilába, a Chaitanya Charitamritában, és megtanultátok ezt a verset, ezt a csodálatos verset, amit Chaitanya Mahaprabhu mondott a Govardhan hegyen. Specifically at Gantoligram. És ez a Gantoligránál van kifejezetten konkrétan. So if there's no other questions, we can fall down at the very soft and wonderful lotus feet of that great personality who's engaged us always in chanting the holy name. Srila Prabhupada ki jai! Ha nincsen több kérdés, akkor leborulhatunk. Srila Prabhupádnak a nagyon puha és áldásos lótuszlábainál, aki mindig nagyon kegyesen lefoglal minket a szentélyéneklésében. Srila Prabhupada ki jai! Dina Bandhu Prabhu ki jai!